szezonálisan hurkát fogunk sütni, illetve a hurkához szeretnék kétféle köretet bemutatni. Ugye a hurkánál megszoktuk a tört burgonya, káposzta, és valahogy úgy érzem, hogy ebből nagyon nehezen tudunk kilépni eddig. Itt a só, hurkát tenni mindig jó. Az első köretünk a hagyományos belesült burgonya lesz, amit egy picit meg fogunk turbozni, egy kevéske rozmaringgal és egy kis almával. A tepsi alját egy kicsit megolajozzuk, megzsírozzuk, ki mire esküszik, vagy ki mit bír. A felszeletelt, olyan fél centisre szeletelt burgonyát belerakjuk a tepsibe. Ez esetben, hogyha egy picike víz marad rajta, az egyáltalán nem árt neki. Amikor ezzel megvagyunk, az almát is szépen hasonló vastagságra eldaraboljuk ilyen kis félkarikákra, és ez is megy a krumpli közé. Így. A fűszerezése pedig egy kis rozmaringgal fog megtörténni. Ezt még bátrabban is használunk, aztán egy kicsit megsózzuk. Kicsit összeforgatjuk az egészet, szépen elrendezzük. Úgy, mindenhova minden. És rápakoljuk a hurkát. A májast, a vérest és a kolbászt is. Amikor már szépen benn van minden a tepsibe, akkor még egy kevéske vizet locsinthatunk rá, majd az egészet egy alufóliával szépen betakarjuk. A fóliát majd le fogjuk venni róla, a végén még egy úgymond pirítással. Ez is megvan, és akkor mehet a sütőbe. Itt szépen ez elvégzi a saját dolgát, aztán utána az asztalra visszavéni. De hát amíg a hurkánk szépen sül a sütőbe, addig elkészítjük a második köretet hozzá. Ez egy úgynevezett bársonyos tört burgonya lesz, amit szlovén kollégáimtól estem el. Ez lényegében nem más, a klasszikus ugye tört burgonya, leves zöldségekkel, illetve ezekkel a zöldségekkel együtt főzve, bámulatos lesz. Isten bizony! A megtisztított zöldség féléket, illetve a burgonyát kicsit durvább darabokra vágjuk. És ugye sós vízben ezeket szépen puhára főzzük. Annyira puhára, hogy nem fogunk különösebben használni hozzá burgonyatörőt, hanem akár egy villa vagy a pakanál segítségével. Ezt ezt nekem így tanították, mert így sokkal rusztikusabb állaga lesz az egész köretnek. A jó puhára főtt zöldségeket szépen leszőrtük, ilyenkor adunk hozzá egy darabka vajat, ezzel is bársonyosabbá tesszük az egészet, egy csöpp borsot rakunk rá, és amit mondtam, villa segítségével áttörjük, durvára törjük. Durvára törő fél óráját látják.
peccezselyemmel még színesíthetjük ezt a pompás kis köretet. És ezzel lényegében már így el is készültünk. Ó, csodálatosan megsült a hurkánk. Ó, micsoda illatok, és akkor hamarosan tálalhatunk is. Tehát a hurkáink szépen megsültek, a köretek elkészültek, akkor tálaljuk. A tálalásnál még elmondanám, ha már ilyen szlovén ihletésű bársonyos törburgonyát csináltunk, akkor legyen mellé egy kis babos káposzta, isteni finom, és ez nem más, mint savanyú káposzta, kis főtt babbal összekeverve és tök magolajjal szépen átitatva, összekeverve. Egyébként itt még hadd mondjam el, mint talán az látszik is, hogy konzervbabot használtam, praktikus, szerintem nyugodtan használjon bárki konzervbabot. És akkor jöjjön a másik variációnk is, a belesült almás, rozmaringos gonya. Így szépen az almából is, ugye, mert mégiscsak az adja meg neki a savaborsát. Jöjjenek a hurka, kolbász. Jó étvágyat!